Sziasztok gyerekek! Hát, én is megtörtént a csatorna életébe, megkeresett a DIY, vagy DIY-ú, vagy DIU, aki akarja úgy mondja, látszik is a márkajelzés, hogy hé, Outdoor Tech Alex, nincs kedved kipróbálni egy elektromos kerékpárt? Mondom, miért ne? Hiszen ma már elég sokszor hallom azt, hogy valaki elektromos rollerre, elektromos kerékpárra túrázik, hogy van egy sportértelme, vagy nem, azt majd ti eldöntitek, de én kíváncsi voltam rá. Mondom, figyelj, küldjétek, hadd mutassam be a nézőimnek. Ez nem más, mint a DIY A5-ös, ha minden igaz, csomagoljuk kifele. Nos, jó erős izékkel van így bekötözve. Aha. Dupla doboz. Igen, dupla doboz, gyerekek. Nem tudom, mennyire fog látszani a kamerám, de mutatom közelebbről. Nos, ahogy mondtam, dupla dobozzal van védve. Ezt szerintem már nem is fog kelleni egyelőre. Na, egész korrektan van becsomagolva. Vigyázzatok ezzel, amikor kibontjátok, mert itt vannak ezek a éles kis vackok. Kapunk egy kis dobozt, ami nem másért van, mint hogy ebbe van a töltő, ilyesmi, majd mindjárt megnézzük. Kapunk egy csomó szivacsot. Jaj! Rengeteg szivacsot. És mindjárt kiemeljük ezt az egészet, ha tudjuk. Hát azért 20 kilónak van súlya. Jaj. Na, ki is emeltük a kerékpárt. Egész kis korrekt kinézete van. A nyeregcső meg a nyereg itt van külön. Így néz ki a kettő együtt. Na, nézzük tovább, hogy lehet összeállítani a kerékpárt. Nos, ezt kaptuk a csomagba, ez maga a kerékpár, még rajta vannak a védő cuccok. Ez itt maga az ülés. Lehet itt látni. Most ezeket megszabadítom mindenféle sallangtól, hogy lássuk, hogy néz ki rendesen a kerékpár. A két pedált föl kell szerelni, igazából az ülés be kell helyezni a helyére, és igazából nagyon nagy dolgunk nem lesz. Bár ezt a dobozt még megmutatom gyorsan. Kapunk egy távirányítót és egy user manuált. Megkapjuk a két pedált, ez egy lehajtható pedálok, szóval ez egy nagyon jó cucc. És kapunk hozzá egy töltőadaptert és egy nagyon jól kinéző DIY szerelő eszközt. Na, szabadítsuk meg minden fölösleges védelemtől, és nézzük meg, hogy néz ki a kerékpár. Nos, a DIY-hoz kaptunk egy szerszámkészletet, ez nem véletlenül van, gyerekek. Ez arra szolgál, hogy az esetleges csavarokat, ezt meghúzzuk esetleg a féktárcsánál csavarokat, ezt meghúzzuk. Igaz, a tök jó, nagyon jó minőségű szerszámot kapunk hozzá, de ennyit a szerszámkészletről. Hallottam, hogy KingTech-nél, jól emlékszem KingTech-re, mert jól mondom a csatornádat, hogy neked elméletileg lötyögött ez az akkumulátorpak. Most se lötyög, de megnézzük. Nos, ugyebár itt van egy kallantyú, megnyomja az ember, felhajtja. Ez kulcs nélkül nem jön ki. És már itt se lötyög, kihúztam a tápkábelt, ott behúzta magát a rigül, és most lehet kihúzni. Nos, behelyezem a helyére, el kell fordítanom a kulcsot, így, és vissza,
És mutatom is. Rángatom, értitek? Rángatom az egész kerékpárt. Nem fog kilötyögni, szóval nem lötyög az akkumulátorpak. Ennyit tudok nektek mondani. Nos, ugyebár a DIY adott nekünk egy kis prizmát is. Én ezt nem húztam meg. Elől van egy ilyen teleszkópunk, gyerekek, egy egész jó kis teleszkóp. Hátul a teleszkópos nyeregcső segíti az utunkat, és egy nagyon kényelmes ülés van fölrakva. De nézzük meg, hogy kell összecsukni. Nos, a kerékpárnak ugyebár állítható ez a része, de ezt nem kötelező összecsukásnál, minden egyes összecsukásnál összetolni. Szóval nem kötelező ezt mindig megcsinálni vele, de most megcsináljuk a videó kedvéért. Itt van itt oldalt egy pöcök, itt a szélén. Ezt felhúzom, és lenyitom. Egyszer így. Össze van csukva eddig. Pedálok. Van egy ilyen kis nyomógomb. Ez itt ez a nyomógomb, ezt így felhajtja az ember, lehajtja, és ennyi. Itt van egy ilyen biztosító cucc. Ezt is meg kell húzni, mert ez is ki volt lazulva. Kinyitod. Az ülés minimumra rakod. Előtte. És összecsukod a kerékpárt. És voilà! Kész is a kerékpár összecsukva. És akár rakható be az autóba. 20 kg, 22 kg az egész. Szóval nem egy rossz cucc. És ugyanez a folyamat visszafele. Mondjuk a standard jó, hogyha felhagyjátok. Pedál vissza. Vissza. Kinyitom. Maximumra hozom, mert én nem tudom alacsonyan használni. Ja, és az nyereg, persze. És már menetkész a kerékpárunk. Na szerintem nézzük meg, hogy mit tud egy ilyen kerékpár. Én adtam. Nekem ez különösen nagyon tetszik, hogy így ráketerelem az egész súlyomat, hogy el tudjak vele menni. A kerékpár csak a távirányítójával kapcsolható be. Ezért adnak hozzá 2 távirányítót és 2 kulcsot a kerékpárhoz. Megnyomjuk a villámjelet. Be is indul, és már mehetünk is. Akár elektromosan, akár rásegítéses módon. Easy rider, öcsém, easy rider! Woo! És van benne tempomat is, gyerekek, most megjegyezte, hogy ezzel akarok menni. Picit később segít rá, de nem baj az, hiszen működik, és egész jó a rásegítése. És akár simán gázzal is tudunk menni. Nos, a kerékpárral annyi kell tudni, hogy ez az Eco, normál mód és a height mód, az csak is a rásegítésre igaz. A gázkar az mindegyiken ugyanazt tudja, de mindjárt ki is próbáljuk, ugyanis most nem a ezért fogunk megindulni, most Eco módban van elméletileg, de még így is fel tud gyorsulni akár 25 km/h, ugyanis ilyenkor nincs rá hatással, és van benne, látjátok, eleresztettem a
Gázkart, van benne tempomat. Nos, nekem ez a kerékpár egész jó bejött. Igazából nem egy drága kategória ez a kerékpár, de amit írnak, azt 90%-ban tényleg hozza. Ez, hogy itt teleszkopos a nyeregcső, és még egy kényelmes nyerget raknak rá, ez nagyon sokat számít. Elől ugyebár teleszkóp van, tárcsafék. A tárcsafék mondjuk idő mire megállít, mert be kell állítani még, hogy mondjam, a fék útját, szóval még lehet rajta húzni. Ugyebár itt a táviránytónk, most ezzel a villámjellel lehet bekapcsolni. 2 táviránytót és 2 kulcsot kapnunk hozzá, ugye a kulcsok az akkumulátorhoz kell. Most 3 rubikát mutat itt a töltöttségjelzés, de ami 2-esen áll. 31,3 km tudtam belerakni úgy, hogy dombon föl, dombon le, pedelek módba, gázzal is használtam, ugyebár amikor el kellett indulni gyorsba. Lámpa is ment egyfolytába. Meg hát van egy erős dudánk. Azt ennyi. Igazából nekem ez a kerékpár nagyon azt mondom, hogy ahhoz képest, hogy milyen olcsó, egész jó. Ha hátrányt kéne mondanom róla, egyedül egy hátrány, hogy csak a táviránytóval lehet bekapcsolni. Ugyebár ezzel zárod le, ezzel is kapcsolod ki egyben. Még egyszer meg kell nyomni, hogy ne szólaljon meg a riasztó. És ezzel oldod ki, és utána lehet bekapcsolni, vagy közvetlenül is be lehet kapcsolni akár. Na most lezárom, és akár ezzel is természetesen föl lehet oldani. Ennyi. Ennyi az előnye és hátránya, és kinek előny, kinek hátrány. Van benne egy riasztó, ami blokkolja a kerekeket, hogyha úgy van. Szerintem egy nagyon jó kis cucc. Nekem nagyon tetszik. És azért van fénye annak a lámpának. Nos, láthattátok, hogy mennyire jó ez az elektromos kerékpár. Én nem tapasztaltam csörgést itt az akupaknál, elég masszív. Igazából kompakt, picit úgy néz ki rajta az ember, mint egy hülye gyerek, de gyerekek, szerintem egy rohadt jó kis cucc. Összecsukod, berakod az autónak a csomagtartót, még a üléseket se kell lehajtani, úgy, hogy mondta Kingtech is. Tényleg, eléggé kompakt. Ez az ülés, meg olyan, mint hogyha egy robogón, vagy hogy mondjam nektek, egy ilyen, hát ilyen nagyon kényelmes ülés van rajta. Tény, kerékpározás szempontjából picit széles, de használható. A kormány állítható magasságú, van rajta elől-hátul fény, és bírja. Még az én 90 km is lazán elbír ez az elektromos kerékpár, gyerekek. És lazán megy alattam, 22-24 is, hogyha nem földúton megyek. De nice! Ha tetszik ez a kerékpár, kérlek, nyomjatok rá a linkre, nézzétek meg. Ha meg tényleg kell, akkor tudom ajánlani, mert nem egy rossz cucc. Tény, ez csak is kizárólag ezzel a táviránytóval lehet bekapcsolni, azért kapunk hozzá 2 táviránytót. És csak is ezzel lehet ki is bekapcsolni. Ez egy jó cucc, mert hogy mondjam, nem, ha valaki el akarná tolni, akkor igazából bekapcsol azon ez a riasztós dolog, és nem engedi, hogy elvigyék. Most lezárom, és egy picit arrébb húzom. És már be is fogott a fék. Be is fogott a fék. És már riaszt is, mint állat. És be is kapcsolom. Na, mindegy. Ez a kerékpár egy egész jó választás, hogyha valakinek ez megtetszett. Szerintem arra, hogy faluba eljárkáljunk ide-oda, vagy elmenjünk egy kempingbe, arra tökéletes. Akár mindennapi használatos bringának is tudom ajánlani kisebb személyeknek. Én a 185 cm még kényelmesnek találom, de egy nálam magasabb ember, vagy nagyobb termetőnek nem feltétlenül. Amúgy a kerékpár 120 kg-t bír el,
És azért elég jól meg van csinálva. Nekem tetszik az, hogy van rajta egy kijelzés, van rajta gázkar is, lámpák, rohadt erős duda. Szóval, nice! Keressétek a videóm alatti linken. Én köszönöm szépen a DIY-nak, hogy elküldte a kerékpárt. A DIY A5-ös nekem egy ilyen kerékpár. Sziasztok! Iratkozzál föl, lájkolj!